3700 éves babiloni tábla. Pitagorasz tétel. Ha egy 3700 éves babiloni tábla 60-as számrendszerben ábrázol pitagoraszi hármasokat, évszázadokkal Pitagorasz előtt, akkor milyen más modern elképzeléseket sajátítottak el először mezopotámiai írdokok. A 3700 éves babiloni agyagtábla, amelyet Plimpton 322 néven ismerünk, az emberiség történetének egyik legkorábbi trigonometriai táblázata, és egyben Pitagorasz tétel alkalmazásának első ismert példája. A tábla felfedezése és jelentősége. Plimpton 322 az óbabiloni korból időszámítás előtt 1800-tól 1600 körül származik, és egy ékírásos agyagtábla, amelyre 15 sor és 4 oszlopba rendezett számokat írtak. Ezek mindegyike egy derékszögű háromszög oldalait jelöli, amivel a babilóniak a Pitagorasz tételhez kapcsolódó pitagoraszi számhármasokat használták fel földméréshez és építkezésekhez. Babiloni trigonometria és matematika előrelátását a babilóniak a trigonometriai számítások során nem a szögekre, hanem az arányokra koncentráltak, és a 60-as számrendszert használták. Ez különbözik a görögöktől, akik később formalizálták a szög alapú trigonometriai rendszert. A tábla tanúsága szerint mezopotámiaiak már több mint 1000 évvel Pitagorasz előtt ismerték és alkalmazták a tételt. A tábla gyakorlati használata. Az agyagtáblán szereplő pitagoraszi számhármasokat a kor földmérői valószínűleg földhatárok megállapítására használták, abban az időszakban, amikor a föld magántulajdonná vált. A lelet tehát nem pusztán elméleti matematikai emlék, hanem az alkalmazott geometria egyik legkorábbi példája. Miért nevezik mégis pitagoraszi tételnek? A felfedezések ellenére a későbbi görög iskola volt az, amely szisztematikusan terjesztette azt Európában. És mivel Pitagorasz az iskolájában központi szerepet kapott, a tételt róla nevezték el, holott már évszázadokkal korábban ismerték a babilóniaiak. Felvételek a tábla kinézetéről. A tábla jellegzetes téglalap alakú, ékírásos jelekkel van tele. Ennek egyik ismert példája az IM 67118 agyagtábla, valamint az YBC 7289-es tábla, amely a négyzet átlója és oldalai közti kapcsolatot is kimutatja. Összefoglalva, a 3700 éves babiloni agyagtáblák bizonyítják, hogy pitagoraszi összefüggések matematikai alkalmazása jóval megelőzte a görög matematikát és Pitagoraszt. Értelmezés. Az YBC 7289-es tábla egy régebbi tábla és egy másolat valami még régebbiről. Az Uruk építkezésekről elég sok építkezésről írt tábla került elő, ami tele van számításokkal. Egy jó részük nem is akarják értelmezni, így a publikum nem tesz fel kérdéseket. Emlékezzünk, az ubaid kis civilizáció metropoliszokat épített. Hatalmas, 5-7 emeletes épületek sokaságát. Biztos vagyok, hogy ezekhez az építkezésekhez nemhogy a trigonometriát ismerhették, hanem ennél jóval többet tudtak, mert hogy statikát kellett számolni az épületeknél. Sőt, a városokat vízhálózattal meg kellett tervezni. Ehhez azért több kellett, mint egy egyszerű trigonometria, és az épületek tanúskodtak, hogy ezeket mind alkalmazták. Ha nem ismerték volna, akkor nem is állnának az épületek, a városok. Nem tudnánk most feltárni roppant összetett vízhálózatot, ami még a mezőgazdasági területeket is ellátta. Van min elgondolkodni. Szép napot nektek, sziasztok!